Sziasztok, én Szkáló vagyok, a Hüllők alkotója, és készültem nektek egy meglepetéssel, rajzverseny formájában. A rajzok témája Fridolin, a Hüllőkben szereplő fürkegyék és barátai egy napja a városban. Szóval szerepelhet rajta maga Fridolin, a másik gyík, a méhecske vagy a varjú, de legalább ketten legyenek rajta. A rajzokat június 11-ig lehet beküldeni a leírásban található e-mail címre, vagy a csatorna Facebook oldalán privát üzenetben. A mű lehet rajz, festmény, képregény, számítógépen is rajzolhatok, bármilyen stílusban készülhet. A győztest 3 dolog alapján fogom kiválasztani, az alapján, hogy mennyire igényesen csinálta meg, hogy mennyire illik a Hüllők sorozat világába, és természetesen az is számít, hogy nekem mennyire tetszik. De jöjjön a legérdekesebb rész, méghozzá a nyeremény, ami nem más, mint egy póló, amit én festek ki a saját kezemmel. Látható lesz rajta Fridolin, a másik gyík és a méhecske is. Egyetlen győztes lesz, aki a pólót nyeri, ennek szellemében készítsétek el a rajzokat. Kérlek, az e-mailben üzenetben írjátok le a póló méreteteket és egy keresztnevet, becenevet, amit majd lemondhatok a bejelentő videóban, amikor kiderül, hogy ki nyert. Ezeket tartsátok szem előtt, további szép napot, sziasztok!